Dr. Ládi Szabolcsot mindenekelőtt fogadják nagy szeretettel. Köszönöm, hát nem akarom szaporítani az időt. Wolfgangot nagyon sok év óta ismerem, és egy olyan gyártóként ismertem meg, ő neki több mint 25 éves tapasztalata van gyógyszer alapanyag nagykereskedelem, táplálékkiegészítő alapanyag nagykereskedelem, gyógyszergyártás, magisztrális gyógyszergyártás terén. A világon ő az első között szerepelt, aki ebbe az irányba, a tudományos háttér irányába vitte ezt az ipart, ezt a piacot, és nem véletlen az, hogy ő volt elsőként a világon az a látnok, aki ezt a rendszert kidolgozta. Ennek immár 8 éve, hogy ez elindult. 8 éves munkának az eredménye az, amit most ő bemutat, és 8 év kellett ahhoz, hogy mind a szoftver, mind pedig a technológia rendelkezésre álljon, és nagyon örülök annak, hogy Magyarországon elérkezett az a pillanat, amikor tehát a hatóság részéről az a igény és szándék, hogy tudományos alapokon nyugvó táplálkozás kiegészítést alkalmazzunk, a tudomány maga és a technológia tud találkozni. És Wolfgang, akkor köszönjük, hogy elfogadta a meghívást. Okay. So thank you very much for having come in such large numbers this afternoon here for our presentation here. Szabolcs is quite right. I mean, basically I've gone a long way to arrive at the point that I am right now. I started, it's true, 35 years ago as a trader, raw material trader in Hamburg. And then I was sent to Hong Kong, and I lived over 25 years in Hong Kong and the Philippines. Then moved back to Europe. And basically this was all about I'm sorry. It's okay. Hölgyeim és uraim, először is nagyon örülök, hogy ilyen nagy számban eljöttek erre az előadásra, és valóban Szabolcsnak igaza van, hosszú út vezetett el idáig, hosszú út vezetett el addig a pontig, ahol ma tartok, hogy ezt elérhessem. Az egész 35 évvel ezelőtt kezdődött, amikor valóban gyógyszer nagykereskedelemmel kezdtem el foglalkozni. Aztán ez Hamburgban kezdődött, aztán Hongkongban dolgoztam 25 évig. It's important to show the story how we derived at this point now. Because from pharmaceutical raw materials to building the first CGMP WOH certified pharmaceutical generics factory in the Philippines, I found out that we were just treating symptoms and that we were fighting one disease with symptom fighting drugs, but that we are opening new holes and new problems at the same time. Nagyon fontos, hogy beszéljünk arról az útról, amely idáig vezetett, ugyanis gyógyszer alapanyag gyártóként, amikor fölépítettük az első gyógyszergyárunkat a Fülöp-szigeteken, akkor kezdtem el azt észrevenni, hogy igazából csak tüneteket kezelünk, és a tünetek kezelésével újabb fehér foltok bukkannak föl, újabb kezeletlen területeket fedezünk föl. So basically I was inspired by the traditional Chinese medicine and the traditional Ayurvedic medicine that has been from the very start. I mean, those are many thousand years old methods to treat or prevent diseases, and they have compiled a knowledge that, quite frankly, we arrogant Westerners do not still seem to recognize. Igazából a kínai gyógyászat, a hagyományos kínai gyógyászat inspirált, illetve az ajurvédikus gyógyászat. Ezek olyan több ezer éves gyógyászati módszerek, amelyek bizonyították hatékonyságukat évezredeken keresztül, és hát igazából mi arrogáns nyugatiak vagyunk azok, akik ezeket nem vettük észre, vagy nem ismertük el. When you talk to Chinese during dinner, they always talk about we eat this, it's good for this and this. We eat that, it's good for that and that. So the whole nutritional concept of the Asians is about let your food be your medicine and your medicine be your food. I think all doctors have sworn an oath on Hippocrates, and he has said this also long time ago.
Amikor az ember kínaiakkal beszélget egy vacsoránál, akkor mindig olyasmit mond, mindig elmondják minden egyes ételről, hogy ez mire jó az egészség szempontjából, minek hasznos ez az étel, miért érdemes fogyasztani, és az egész ázsiai étkezési koncepcióban benne van ez a bizonyos legyen az ételed a gyógyszered, és legyen a gyógyszered az ételed koncepció, amit mindannyian, ugye hiszen orvosok vagyunk, jól ismerünk, mindannyian letettük a hippokratészi esküvőt, ezt a mondatot is Hippokrates mondta. And another thing the Asian traditional healing methods have also in common, they take the individuum and they don't look at the masses. They do not try to come up with one pill fits all, but everyone has different nutritional needs, different lifestyles, different genetics. És van még egy nagyon fontos koncepció, ami összefűzi az hagyományos ázsiai gyógymódokat, ami ezekben közös. Ez pedig az, hogy egyénként tekintenek az emberre, tehát nem úgy gondolják, hogy a páciensek egy nagy massza, hanem egyénként tekintenek az emberre, tudják, hogy minden egyénnek önálló sajátos genetikai szükségletei, táplálkozási szükségletei vannak. So all this inspired me to basically find a delivery system that can efficiently, cost-effectively produce a personalized or specific or customized nutritional supplement or medical drug. Our delivery system can be used for both. Mindez pedig arra inspirált, hogy egy olyan tápanyag beviteli rendszert dolgozzak ki, aminek a segítségével személyre szabott módon lehet étrendkiegészítőket bejuttatni a szervezetbe. Basically, it should be a product that is like a medical tailor-made suit. Tulajdonképpen úgy kell elképzelni a terméket, mint egy gyógyászati, személyre szabott gyógyászati öltönyt. We do not believe in overdosing or giving products randomly without knowing what you need. Nem hiszünk a túladagolásban, és abban sem hiszünk, hogy véletlenszerűen a szükségletek felismerése nélkül adagoljunk gyógyszereket. We believe all good foods can turn to bad foods if you take too much of them or if you take them at the wrong time. Illetve hiszünk abban, hogy a jó ételek is válhatnak rosszá, hogyha rossz mennyiségben vagy rossz időben vesszük őket magunkhoz. Now, I was not going to go back to import now herbal teas from China, so basically it had to satisfy my pharmaceutical background, and I wanted to produce nutritional or medical supplements with the highest possible standard that we were used when we were producing drugs. De nem akartam gyógyteákat behozni Kínából, mindenképpen olyasmit szerettem volna, ami kapcsolatban van a korábbi tevékenységemmel, a gyógyszergyártásban végzett tevékenységemmel. Oops. Can somebody help me here how I start our slide here? Azt hiszem, picit előre szaladtunk, remélem valaki tud segíteni. Where do I put? Oh, this one here. Okay, the right one. Okay, biogenerics has developed an innovative method for producing individualized or personalized nutritional supplements or medical food. A biogenerics egy olyan innovatív módszer dolgozott ki, aminek a segítségével személyre lehet szabni a táplálékkiegészítőket, illetve a növényi eredetű táplálékkiegészítőket. The patented BioG Microtabs technology allows the administering and the exact dosing of different nutritional and herbal ingredients tailored to the patient's specific needs. Ez a bejegyzett technológia lehetővé teszi azt, hogy ezeket az anyagokat pontosan megszabott dózisokban, pontosan megszabott mennyiségekben juttassuk a szervezetbe, és hogy ezeknek a mennyiségét pontosan hozzáigazítsuk az adott egyén szükségleteihez. And what is important, combining them into only one product. És ami szintén fontos, az az, hogy ezeket a táplálékkiegészítőket egy termékben kombinálhatjuk össze. The BioG Microtabs blend. Ez pedig a BioG Mikrotab rendszer. A patent has been granted in all major countries in the world over the last years. Europe, Australia, Japan, Canada. And what is more surprising,
We were even given a patent in China. Unbelievable. We were fighting for 8 years, and the industry has been fighting us there. And I personally have been screaming at the evaluator at the office in Beijing, and finally it worked. So we can see that even in these countries that used to copy, they start to acknowledge also intellectual property. You can still remember this. Megkaptuk a szabadalmat a világ legfontosabb és legnagyobb országaiban, többek között az Európai Unióban, Indiában, Japánban, Ausztráliában és Kanadában, sőt, ami a legmeglepőbb, Kínában is, 8 év küzdelem után. Ebben a 8 év küzdelemben az is benne volt, hogy én személyesen üvöltöztem az értékelő bizottság vezetőjével Pekingben, de megérte, mert végül is sikerült megszerezni a szabadalmat, és most már végre elismert a termékünk, és most már végre küzdhetünk azok ellen, akik ezeket a termékeket utánozzák. I'm putting the United States patent separately, because also that we had to fight for very, very much. Az Egyesült Államokban megszerzett szabadalmat hagytam a végére, azért is nagyon sokat kellett küzdenünk. Because we have clearly seen the influence of the industry in this respect. Itt nagyon érezhető volt az iparág részéről a nyomás. Anyway, what are microtabs? Nézzük akkor, mik is ezek a mikrotabletták. Microtabs are real compressed tablets. They are not granules or powders or pellets. They are really compressed like a regular tablet. Valóban kisméretű tablettákról van szó, hagyományos tablettákról, tehát nem pelletekről vagy granulátumokról, vagy valami porféleségekről. They are just micro, 2 by 2 millimeter. Egyszerűen csak pici tablettákról van szó, 2x2 mm-es méretűekről. And we had to develop special tableting tools to produce these microtablets. Ehhez speciális eszközöket kellett előállítanunk, amikkel ezek a tabletták elkészíthetőek. One set of these tools cost as much as a fully loaded Mercedes-Benz S-limousine. Ebből egynek az előállítási költség ez körülbelül annyiba kerül, mint egy S-osztályú Mercedes teljesen felszerelve extrákkal. Unlike the Mercedes-Benz, they wear off after 1 year. És hát sajnos a helyzet az, hogy nem úgy, mint a Mercedes-Benz, ezek 1 év után elévülnek. Tehát elhasználódnak. They're microtablets 2 by 2 millimeter and 7 milligram in size. Tehát a méretük 2x2 mm-es ezeknek a mikrotablettáknak, és 7 mg a súlyuk. Why do we have this? Anyone who knows a little bit about pharmacy and compounding? Miért jó ez? Ha valaki ismeri egy kicsit is a gyógyszergyártás hátterét, illetve a gyógyszer összeállítás módszereit. If you want to blend different ingredients homogeneously into one product, ha homogén módon akarunk összekeverni különböző hatóanyagokat egy termékben, you need same particle size and density. Akkor ahhoz azonos részecske méretre és sűrűségre van szükség. That's why all our ingredients are compressed into 2 by 2 millimeter and 7 milligram microtablets, irrespective of the product. Éppen ezért van az, hogy minden egyes hatóanyagunkat ilyen 2 mm-2 mm-es 7 mg-os tablettákba préselünk, függetlenül attól, hogy milyen hatóanyagról van szó. This assures homogeneous blends. Ennek eredményeképpen homogén keverékekhez jutunk. No separation is possible. Nem lehet szeparálni ezeket. Because with the muesli effect, you have large particles and smaller particles, and you see at the end of the month the little thick raisins at the bottom, and the other stuff you have eaten before already. Különösen azért, mert ilyenkor ugye előlépne a műzli hatás, hogy az ember a mazsolákat a végén megtalálja a doboz alján, miután már az összes többi részecskét ugye leette róla. Now that may be okay with cornflakes and raisins, but it may not be safe and secure if it's vitamin D3 or some other vitamins. Ami rendben van, ugye abban az esetben, hogyha gabonapehelyről és mazsoláról van szó, de már nem annyira van rendben, vagy akár veszélyes is lehet, hogyha különböző vitaminokról és egyéb anyagokról van szó. If blended perfectly,
and we give production instructions to the pharmacies. Ezeket tehát tökéletesen el kell keverni, és a nagyon pontos gyártási utasításokat adunk a patikáknak. The blends that are produced by the pharmacies comply to the European Pharmacy Law and Regulation on dosages. A patikák által előállított termékek azok megfelelnek az európai gyógyszerszabályozás követelményeinek. Which is maximum 8%. Or 10% allowed, but with us we found out 8%. Tehát ami 10% hatóanyag tartalmat tesz lehetővé, de mi a 8%-ot. Variabilitás. Oké, bocsánat. Microtablets have another advantage, and that's why we chose the size. A mikrotablettáknak még egy nagyon fontos előnye van, ez pedig a méretük, kell kapcsolatos. Many people cannot swallow large tablets and capsules. Nagyon sokaknak nehezére esik a nagy tabletták lenyelése, vagy a nagy kapszulák lenyelése. Because they're tiny, they are easier to swallow. És mivel ezek a mikrotabletták picik, könnyen lenyelhetőek. They're neutral in flavor because we are coating them Ízre semlegesek, mivel bevonjuk őket. with a natural shellac coating or HPMC. Egy természetes shellac kivonattal, vagy HPMC-vel. I would like to come back also to one other point, why the microtablets are of this size. Még egy dologra visszatérnék, hogy miért is ekkora méretűek ezek a mikrotabletták. Many nutrients have to be taken on empty stomach. Nagyon sok tápanyagot üres gyomorra kell bevinni a szervezetbe. Now, if you take large tablets or capsules on empty stomach, ha valaki nagy tablettákat vesz be így gyomorra, they don't reach the intestinal tract until for a long time until you take food and until they are pushed into the intestinal tract for uptake. Akkor ezeknek a tablettáknak a hatóanyagai csak nagyon sokára érik el a bélrendszert, ahonnan fel tudnak szívódni. Because of the size of 2 millimeter, they trick the stomach. Many little microtablets trick the stomach into believing that there is food entering the stomach. A sok pici 2 mm-es mikrotabletta bevételével viszont kijátsszuk a gyomrot, és a gyomorban azt az érzést keltjük, hogy étel került a gyomorba. And they are pushed through the pyloric sphincter, which never closes completely, into the intestinal tract for immediate uptake. És ezért a gyomor ezeket azonnal továbbítja a bélrendszerbe, ahonnan viszont azonnal fel tudnak szívódni. And there, because of the larger surface, many small microtablets have a larger surface, more is taken up into the body. Ott viszont a nagy felület miatt, ugye, mivel a sok pici mikrotablettának az összfelülete nagyobb, mint az egy tablettának, ezért nagyobb mennyiségben szívódnak fel. So we are basically, again, traders. We are supplying raw materials. We are not supplying a finished product, but we are supplying nutritional ingredients, whether vitamins, minerals, amino acids, or particularly herbal extracts. Hát tulajdonképpen továbbra is kereskedők vagyunk, nem kész terméket forgalmazunk, hanem gyógyszergyártási alapanyagokat, különböző tápanyagokat, növényi kivonatokat, és ezekből lesz majd később a termék. And we produce them in Germany into microtabs according to pharmaceutical CGMP standard. Ezekből az anyagokból Németországban állítjuk elő ezeket a mikrotablettákat, amik megfelelnek a CGMP standardoknak. And I don't have to tell you that costs more money than filling powder into a capsule in the food facility. És hát ezt nem kell mondanom, hogy ez nyilván költségesebb, mint a kapszulákat különböző porokkal megtölteni egy étrendkiegészítő gyárban. So I was ahead of my time. So anyway, I mentioned this one already. Of course, there are internal and external validation processes. So I don't want to bore you too much because most of you are aware of the pharmaceutical standards and their strict regulations. And I think Zilla is there to. You are not aware. That's why I just wanted to notice you. You know, so Zilla knows exactly, you know, what we are talking about here. Nem szeretném untatni önöket a részletekkel, nyilván mindenki tisztában van a gyógyszergyártásra vonatkozó szabványokkal.
A lényeg az, hogy a mikrotabletták előállításánál különböző belső és külső megfelelőségi vizsgálatokat, értékeléseket folytatunk. Why are we doing this? Miért? Why do we go to the extent of producing complicated little microtablets and different compounds? Miért állítunk elő bonyolult technológiával mikrotablettákat különböző alkotóelemekből? Because we believe if you want to improve the nutritional status and subsequently the health of people, mert azt gondoljuk, hogy ahhoz, hogy az emberek tápláltsági szintjét és egészségét javítani tudjuk, you have to take a holistic approach. Ahhoz egy holisztikus megközelítés szükséges. And a more comprehensive approach addressing all issues and not only one. Egy olyan átfogóbb megközelítés, ami nem csak egy kérdéssel foglalkozik, hanem több kérdéssel egyszerre. And the nutritional requirements differ because of gender, height, weight, lifestyle habits. És ugye a táplálkozási igények különbözőek lehetnek az illető páciens kora, neme, életstílusa függvényében. Genes and metabolism, history of symptoms and personal preferences. Genetikai állománya, metabolizmusa, kortörténete, tünetei és személyes preferenciái tekintetében is. There is no one size fits all tablet. Tehát nincs olyan, hogy egy méret mindenkire jó. So, just quickly some advantages over the conventional tablets capsules. I mentioned already part of them. Easy to swallow, ensures compliance. Néhány előny tehát a hagyományos tablettákkal, illetve kapszulákkal szemben, ezek közül párat már említettem, ugye könnyű lenyelni, biztosítja az adagolásnak való megfelelőséget. Ensures compliance, which is for me one of the most important points, where I would like to give a small anecdote from America, because Paul has been very nicely telling some stories there already. Compliance to taking your products. It's one thing to recommend a product to you, and it's another one for the patient to actually take it. És ugye azt is biztosítják ezek a termékek, hogy valóban beveszik azok, akiknek fölírásra kerülnek, és ezzel kapcsolatban hadd mondjak el egy történetet, amit Paul biztosan jól ismer, az Egyesült Államokból származik ez a történet. When we started in America 3 years ago, amikor Amerikában 3 évvel ezelőtt elindultunk, I was asked by one of the top doctors who has heard about our product concept. Az egyik nagyon ismert orvos, akit érdekelt a koncepciónk, azt kérdezte tőlem. To bring the BioG microtabs concept to America and to the American doctors. Illetve ő volt az, aki azt arra kért minket, hogy vigyük el Amerikába ezt a microtab rendszert. He had no idea what I was talking about when I met him. És fogalma nem volt, hogy miről beszélek, amikor először találkoztunk. I was talking about different requirements, different needs. Ugye beszéltem neki a különböző igényekről, a különböző elvárásokról, szükségletekről. And we were talking for 2 hours, and I was looking at his eyes, and he didn't understand it. 2 órán keresztül beszélgettünk, belenéztem a szemébe, és láttam, hogy egyáltalán nem ért semmit. Until finally he realized. És aztán végül leesett neki. Does it mean I don't have to swallow anymore 15 different products a day which he was taking? Ez azt jelenti, hogy akkor nem kell 15 különböző terméket beszednem egy nap? His clinic assistant was most of the day busy filling all the different packets for him. Ugyanis az asszisztensek a klinikán gyakorlatilag az egész napot azzal töltötték, hogy kiporciózzák az adagokat a betegek számára. I said you can all combine it into one and you only have to remember how many spoons you have to take. És akkor mondtam neki, hogy igen, erről van szó, egy termék, és csak arra kell odafigyelni, hogy hány kanállal vesz be belőle. You mean I can fire her? Was his answer? You mean I can fire her? Was his answer? Akkor kirúghatom az asszisztensemet? Kérdezte. Anyway, the Americans are great in putting things straight to the point. Akárhogy is ugye az amerikaiak jók abban, hogy leegyszerűsítve fogalmazzák meg a dolgokat. But it's true. Also, I don't like to take supplements. De igazuk van, én se szeretek táplálékkiegészítőket szedni. Or I was impatient before to open 5, 6 or more bottles and remember how many capsules I have to take.
És ugye az embernek arra is oda kell figyelnie, hogy szóval nehéz azt fejben tartani, hogy hány gyógyszeres dobozt nyitottunk ki, és azokból hány kapszulát szedtünk már be. And now I take 1 full spoon in the morning and 1 full spoon in the evening. És most egyszerű a dolog, 1 kanállal beveszek reggel, 1 kanállal este. Other advantages, microtablets are very stable. We have done on a yearly basis stability tests. További előnyeik a mikrotablettáknak, hogy nagyon stabilak. Végeztünk velük éves stabilitási tesztet. Our samples after 5 years are still stable. És 5 év után is stabilak a mintáink. This is how they are taken. You can either take a little spoon, the measure spoon which we take for smaller dosages, or if you need larger dosages like amino acid therapies, then you have to take the larger measure spoon. Így lehet őket bevenni, tehát vagy ilyen kisebb mérőkanalakkal, vagy nagyobb adagok esetében a nagy mérőkanalat is lehet használni. This is less important for you. We also, this is just, I mean, some parts for what we do also in America. The doctors usually have some standard blends in the office as a starter dose. And then when the patient comes back, they give a personalized blend. We have to look here at the regulatory point, how we can do this here in Hungary. Amerikában ugye az a gyakorlat, hogy általában vannak ilyen standard összeállítások, amiket az orvosok kezdőadagként szoktak felírni, és aztán utána, amikor visszajön felülvizsgálatra a beteg, akkor adnak neki személyre szabott adagokat. Ezt majd meglátjuk, hogy itt Magyarországon a szabályozás hogyan engedi, hogy mit We're basically covering with our ingredients almost all chronic and degenerative diseases, because they have common root causes that Paul was very impressively talking about beforehand already. Termékek segítségével tulajdonképpen minden krónikus gyulladást, illetve krónikus degeneratív betegséget tudunk kezelni, hiszen ahogy ezt Paul is mondta az előadásában, ezeknek közös a gyökerük. These are some examples of our BioG microtabs blocks. Ezek a példák arra, hogy milyen építőkockákból, milyen blokkokból állnak össze a mikrotablettáink. The modular matrix system is basically based on mono and multi-compound product blocks. A rendszer, ez a matrix rendszer különböző, tehát egy komponensű és több komponensű építőblokkokból, építőkockákból áll. And you can vary and dosage them any way you want and supplement some mono ingredients if you're not happy with the standard one. És ezeket tetszőlegesen keverhetjük, tetszőlegesen alkalmazhatjuk, akár egy komponensű tablettákat is előállíthatunk. We only include in the BioG microtabs product system ingredients that have scientifically proven to be of benefit for certain diseases. A BioG mikrotabletta rendszerben csak olyan alapanyagokat használunk, amelyek tudományosan bizonyított hatással rendelkeznek. How do you find out what is the specific nutritional requirement of your patients? Hogyan lehet azt kitalálni, hogyan lehet azt felismerni, hogy a pácienseinknek, a betegeinknek milyen személyes tápanyag igényük van? I admit that I spent the first 5 years of the 8 years developing the concept and omitting the need to help the doctors to choose the right ingredients. Be kell vallanom, hogy a rendszer kifejlesztésének 8 évéből az első 5 évet azzal töltöttem, hogy azt kitaláljuk, hogy hogyan tudunk segíteni az orvosoknak abban, hogy hogyan írják föl ezeket az étrendkiegészítőket a pácienseiknek. That's why I developed this software that is basically teaching the doctors based on scientific evidence which ingredients are good for different health conditions, biomarker or even genomic markers in the United States. Pontosan ezért dolgoztuk ki ezt a szoftvert, hogy segítsen az orvosoknak megtanulni azt, hogy milyen alapanyagok segítenek a különböző típusú betegségekben, a különböző típusú tünetekben tudományos bizonyítékok alapján. How do I put the pointer? The top one here. Okay, it looks like the off button, you know.
The software gives you the possibility to start with standard blends that we have created for different health conditions, as a base to enlarge. A szoftver lehetőséget ad arra, hogy standard keverékekkel kezdjenek, amit mi magunk dolgoztunk ki. This is the entrance for those doctors who know it all. All our ingredients are listed there. Itt léphetnek be azok az orvosok, akik mindent tudnak, és itt egy listát találnak az összes összetevőről. But most practitioners use our left entrance, which is assisting them with the health conditions and biomarker, genomic markers, and so on. De legtöbben a baloldali ablakot használják a belépésre, ahol a rendszer segítséget nyújt, végigvezeti őket a különböző biomarkereken, és így tovább. Important for you to know is this software is not casted in iron. It's a living organism. Amit fontos tudni, hogy ez nem betonba öntött ez a rendszer, ez folyamatosan és organikusan fejlődik. It's continuously updated with the latest scientific information. Folyamatosan frissítjük a legfrissebb tudományos információkkal, fejleményekkel. Our dream is, if we talk about dreams, és az álmunk, ha már az álmokról volt szó, that we get the feedback from our doctors, from their patients, and then can adjust accordingly with the information that we get back from the doctors. Az, hogy visszajelzést kapunk az orvosoktól, illetve az ő betegeiktől, és ezeknek a visszajelzéseknek az alapján tudjuk tovább igazítani, tovább finomítani a rendszerünket. What can you do? You can choose different health conditions. Mit tudunk csinálni ebben a szoftverben? Különböző egészségi állapotokat választhatunk ki. The software then suggests the microtabs blocks. Ekkor a szoftver különböző mikrotabletta alkotóelemeket, építő kockákat javasol. Can I do this back again? With the left, okay. You have to adjust the dosage, the different dosage per block. I mean, you know whether it's a heavy case or a not so heavy case. Itt lehetőségünk van az adagolást változtatni, hiszen önök azok, akik tudják, hogy súlyos esetről vagy kevésbé súlyos esetről van szó. You have always the possibility to go for details. So if an ingredient block is offered to you, you can push the button details, and all information, including clinical studies, references are shown to you. Minden egyes építőelem esetében lehetőségünk van további információra, további tájékozódásra. Itt van egy részletek feliratú gomb, amire, hogyha rákattintunk, akkor további információt kapunk az adott építőelemről, klinikai teszteket, klinikai vizsgálatok eredményeit. You can set the number of days for the blend. Beállíthatjuk azt, hogy hány napig kell szedni az adott keveréket. You can tell them, how often to take and when to take. Megjelölhetjük azt is, hogy hányszor kell beszedni az adott keveréket, illetve mikor. And you can give instructions to each patient. És minden egyes páciensnek használati utasítást adhatunk. Basically, the system will be using this to print it out on the label and on the insert for the patient. Everything is there. Ezt a használati utasítást a végén a keverék elkészültekor ki is nyomtatják, és a betegek meg is kapják. Of course, the patient's name is on the label and the insert, and your doctor's name is there as well. Természetesen a címkén szerepel a beteg neve is, és a felíró orvos neve is. Shows you in the summary later, all the ingredients, nutrients. Az összefoglaló táblázatban megjelenik a keverékben szereplő összes hatóanyag. You can get the package insert or the insert, preview. És tápanyag, és láthatunk egy ilyen előnézetet. Printed out already for your patient. Ezt ki is nyomtathatjuk a páciensünknek. And if this patient wants it, then you can order it for him, or the patient can order it directly. És ha a páciens akarja, akkor mi is megrendelhetjük az ő számára, vagy ő is megrendelheti közvetlenül. And one of the contract compounding pharmacies will produce and sell it to the patient. És az egyik gyártásra leszerződött patika el fogja készíteni a I will show you quickly later. I was asked to give you some examples, how the software is working live. Yeah, so that's why after this one, I will go through quickly how to create a blend, so that you see what I'm talking about, because this is very important. Arra kértek, hogy mutassam meg, hogy hogyan működik a szoftver, úgyhogy most néhány példát fogunk látni, mert hiszen ez nagyon fontos, hogy hogyan lehet használni magát a szoftvert, hogy hogyan is néz ki ez működés közben. Compounding benefits.
előnyei, tehát az összeállítással kapcsolatos előnyei a It may not be so much of your interest, ez lehet, hogy nem elsősorban önöket érdekli, but to understand the concept why we are cost efficient, de fontos az, hogy miért is vagyunk költséghatékonyak. because the pharmacy just has to weigh, blend, fill in a jar, print out a label and finish the test. 10 minutes. Hiszen a gyógyszertárnak igazából nincsen sok dolga, mérni kell és összeállítani, fölcímkézni a dobozt, és ennyi, ők készen is vannak. Before, it used to take them 3 to 4 hours, including cleaning, to produce one personalized product. Sorry? Before, the compounding pharmacy took 3 to 4 hours to produce the traditional way a personalized product. Ez mindössze 10 percbe telik, míg szemben a hagyományos gyógyszertárban összeállított gyógyszerekre szánt akár 3-4 órával is. An experienced PTA can do it within 10 minutes. So an experienced PTA, or pharmaceutical technical assistant, can produce a blend within 10 minutes. A mikrotablettákból egy tapasztalt gyógyszerészeti asszisztens 10 perc alatt össze tud állítani egy keveréket. That's it. So I would like to show you, if you are interested, how to create one personalized blend. Because many doctors were asking before in America how complicated it is. We believe it's not complicated if you show interest in it. Tehát ennyi volt az előadás, és akkor most mutatnék egy demót arról, hogy hogyan is lehet egy ilyen személyre szabott keveréket előállítani, amennyiben érdekli önöket. Amerikában nagyon gyakran kérdezték azt, hogy mennyire bonyolult ennek a felírása. Szerintünk nem bonyolult. More to the right, yeah, because it's blinding me here also. Okay. This is our United States software. It's still the version 1.0. Ez az Egyesült Államokban használt szoftver 1.0-ás változata. The one in Germany is already the new one. This version 2.0. So that's why I'm showing you the version. Németországban már a 2.0-ás verziót használjuk, úgyhogy inkább ezt mutatnám önöknek. You basically have all the information in your admin area. Itt tulajdonképpen minden információ For example, news, new products, new information we want to pass to you. Új termékek, új információk, amiket szeretnénk megosztani önökkel. Ez a kezdőlap. You have an easy information on all the blends that you have recommended. Könnyen elérhető innen a már felírt keverékekkel kapcsolatos információ, tehát az adott orvos által felírt keverékekkel kapcsolatos információ. You see live from the compounding pharmacies whether it's in production or sent to the patient. És online látható, hogy az adott termék éppen szerepel-e a bizonyos patikáknak a repertoárjában, éppen gyártják-e azt az adott terméket. You have all the product information. Itt szerepelnek a termékekkel kapcsolatos információk. All the different microtabs blocks. A különböző építőelemek, mikrotabletta építőelemek. And you can ask always for the information sheet. És mindig le lehet kérdezni az információs adatlapot. You can download the certificate of analysis. Illetve az elemzés tanúsítványát is le lehet kérni. Which health conditions it has been linked to. Illetve azt a listát, hogy milyen betegségekkel, milyen egészségügyi állapotokkal kapcsolatban használták, vagy említették már az adott hatóanyagot. Including the description of the product and with scientific information. És itt elérhető a gyógyszerek, vagy az adott hatóanyag leírása és a vele kapcsolatos tudományos információ is. We believe the BioG microtabs are the greatest thing, but they are not always the best for every product. Mi magunk azt gondoljuk, hogy természetesen, hogy a BioG a lehető legnagyszerűbb dolog a világon, de nem minden termék esetében feltétlenül a legjobb módszer.
as we want the best and the most comprehensive for our patients, we do also have other delivery systems in our system. Mivel a legjobbat szeretnénk biztosítani a betegeink számára, ezért más tápanyagbeviteli rendszerek is szerepelnek a rendszerünkön belül. For example, our omega-3 microtabs. Például vannak omega-3 mikrotablettáink. In order to get 1 gram omega-3, you would have to swallow 10 grams of microtabs. Amelyek segítségével ahhoz, hogy 1 mikrogram omega-3-at a szervezetünkbe, 1 gram omega-3-at a szervezetünkbe tudjunk bevinni, ahhoz nem szükséges 10 gram mikrotablettát elfogyasztani. And as much as I love my microtabs, but I don't think this is feasible. És hát ugye annak ellenére, hogy nagyon szeretem a mikrotablettáimat, de nem gondolom, hogy ez volna That's why we have omega-3 capsules. Az üdvözítő út, úgyhogy ezért vannak omega-3 kapszuláink a tabletták helyett, a mikrotabletták helyett. In all fairness, we also try sometimes new products, new ingredients at first as a capsule. És ezért van az is, hogy bizonyos hatóanyagokat először néha kapszulaként próbálunk ki, tesztelünk. To get the feedback from the doctors. Hogy az orvosoktól visszajelzést tudjunk kapni. Before we spend 100,000 and more to develop a microtabs block. Mielőtt további 100 000-eket költünk arra, hogy mikrotablettát fejlesszünk az adott hatóanyagból. So now, how to order or recommend an individual blend. Here's the history of. Nézzük, hogy néz ki egy személyre szabott keverék felírása, illetve megrendelése. Can we still see this? Yeah, no? Here you see all the blends that you have been issuing. Is it too small? Itt láthatók azok a blendek, amit az ember már életében valaha felír. Let's compromise. I'll make it a little bit bigger. You can get all the details, you know, what blend was included there, what are the prices, everything. So it's very easy for you to see for each patient. Itt megtalálhatók a keverékkel, a blenddel kapcsolatos adatok részletesen, megtalálhatók az árak, hogy milyen típusú betegségre írtuk föl, milyen páciensnek az ő adatai, tehát mindenféle. You can sort the blends by name. Kapcsolódó adat, név szerint is leválogathatjuk a keverékeket. By blend number or by status, whether delivered or not. Illetve szám alapján is, tehát keverék szám alapján, illetve annak alapján, hogy ez már elkészült-e, felírásra került-e, vagy még nem. And the new software 2.0 has also a reminder function. A 2.0-as verzióban van egy emlékeztető funkció is. 10 days before the expiry of the last day of the blend, you will get an email from the system to remind you that patient so-and-so needs another blend. A rendszer a keverék lejárta előtt 10 nappal küld egy figyelmeztető e-mailt, hogy az adott páciensnek új blendre van szüksége, új keverékre van szüksége, mert lejárt a felhasználhatósági ideje az eredetinek. Sometimes. Aha, oké, tehát akkor 10 nappal azelőtt, hogy elfogyna, bocsánat, akkor félreértettem. It's unbelievable. We give so many information, but that was the most or the best perceived function. Hihetetlen, hogy miközben rengeteg információt adunk a rendszeren keresztül, ez volt az a funkció, aminek a legjobban örültek. They're not talking about new products or new clinical studies about this function. I got a lot of emails. Nem az új termékekről beszélnek, nem a klinikai tanulmányokról. Ezzel kapcsolatban kaptam, az emlékeztetővel kapcsolatban kaptam a legtöbb e-mailt. Okay, now let's go through create an individual product. You choose a patient name. Most akkor nézzük a személyre szabott termék felírását, választunk egy nevet. You either put a new name or you take it from the drop-down menu. Vagy egy új nevet írunk be, vagy a legördülő menüből kiválasztjuk a Let's call him Michael Sampleman. Michael Sampleman. Ez a próba Miklós. Mihály. You can additionally put their morning blend or whatever. És adjuk neki. My morning drug. Adjuk a reggeli gyógyszerem nevet a
keveréknek. You have now the possibility, as I mentioned earlier, to either choose from standard blends that we have put into the system already. Most lehetőségünk van választani már a rendszerben meglévő standard blendek, standard keverékek közül, Or you can create your own standard blends and then which you like to use always as a base in future. vagy pedig előállíthatjuk a saját standard keverékünket, standard blendünket, amit a jövőben majd kiindulási alapként kívánunk használni. If you know everything, then you can use the central entrance. Ha valaki már mindent tud a rendszerről, akkor válassza a középső ablakot. But I think we take now the left entrance with the assistant. Szerintem most használjuk a bal oldalit. You have now the possibility to take health conditions. Itt megadhatunk különböző betegségeket, különböző egészségügyi állapotokat, Biomarker, biomarkereket, genomic markers, everything. genommarkereket, bármit. And we have also included now drug classifications that are known to deplete nutrition from your body. Illetve különböző gyógyszer osztályzásokat. For example, if you're taking diuretics, Például, hogyha valaki vízhajtót szed, or antibiotica, vagy valamilyen antibiotikumot, or antidepressiva. vagy antidepresszánst, azt itt adhatjuk meg. They basically have an influence on your nutritional status, Hiszen ezeknek mind hatása van a táplálék feldolgozásra. which makes it easy for you, because you prescribe the medicine, to check which other nutritional needs they may be having. Amivel megkönnyítjük a saját dolgunkat, hiszen ennek a segítségével jobban fel tudjuk mérni azt, hogy milyen tápanyag szükségletei lehetnek az adott páciensnek. Let's start now, for example. I mean, you can click on as many health conditions as you want. The more you do, the more expensive it gets. Itt annyi betegséget, illetve annyi tünetet választunk ki, amennyit csak akarunk. Minél többet választunk ki, annál drágább lesz természetesen a gyógyszer. But let's say we have antioxidants. Antioxidants are very important. Mondjuk válasszuk ki az antioxidánsokat azok ugye rendkívül fontosak. Let's say anti-inflammatory, Gyulladáscsökkentőt, cardiovascular, szív- és érrendszeri betegségeket. maybe the 25 hydroxyvitamin D3 level is too low, Valószínűleg a D3 vitamin szint is alacsony, or your C-reactive protein, vagy a C-reaktív proteinek, or let's say the homocysteine. Where is it here? And maybe this patient is also taking a diuretic. és lehet, hogy vízhajtót is szed az illető páciens. So you can go now to the next level. Akkor ezzel meg vagyunk, akkor átléphetünk a következő szintre. The system is offering you now 9 microtabs blocks Most a rendszer 9 építőkockát ajánl and fel, one capsule product. és egy kapszulás terméket. So let's start at first with the microtabs. Kezdjük akkor a mikrotablettákkal. You see now, let's say you put down the B complex, and you see on the right side, for that dosage, the actual nutrients that are in this dosage of microtabs. Akkor itt kattintással kiválaszthatjuk az adagot, és akkor megjelenik a jobb oldalon az adag valódi hatóanyag tartalma. You also get product information, like I mentioned to you before already, if you want to know something. Ami az adagolást segíti, illetve, ahogy mondtam, a termékről különböző adatokat is megtudhatunk, ha rákattintunk erre a részletek fülre. Let's say you are happy with the B12 level. Mondjuk, hogy a B12 szinten elégedettek vagyunk. You don't need additional methylcobalamin, but you need some more vitamin D3. Metilkobalamínra nincs szükség, de mondjuk D3 vitamint azt. Then you want to make sure that hozzá. your patient takes a multivitamin so that they don't buy any other products. Azt is szeretnénk, hogyha multivitamint is szedne a páciensünk, hogy ne kelljen más terméket megvásárolnia. Let's say the Cranmax Manose you don't want to have, but you need the curcumin ginger as additional anti-inflammatory and more. A gyulladás csökkentés szempontjából kurkumin, illetve gyömbér kivonatot You want szeretnénk the adagolni. polyphenols,
This is a whole spectrum, a broad spectrum of different antioxidants and polyphenols. A következő építő kockában széles spektrumú polifenolok, illetve antioxidánsok vannak, tehát sokféle polifenol és antioxidáns. It's very important that you keep control over the cost of the blend. Nagyon fontos, hogy nyomon tudjuk követni a költségeit a That's why you see here always the daily cost for each product block. keveréknek, amit előállítunk, ezért a napi adag ára megjelenik minden egyes kattintással. The most expensive blend I've had one time from a doctor was $1,500 for 30 days. For 30 days. A legdrágább keverék, amit valaha előállított egy orvos, az $1,500 került 13 He put everything napra. on maximal. 30 napra, bocsánat. He put everything on maximal. Mindenből a maximális adagot választotta. He didn't realize that these are the upper safety limits that we put in there. Nem figyelt a biztonságos adag felső határaira, amit mindig megjelölünk az adagolásban. Well, that's America. We have De hát learned ez already from Amerika, Paul, ugye? right? But they are nice people, I must say, okay? De nagyon kedves emberek egyébként. Tehát So then let's say you want to have some more betaine, trimethylglycine, for the homocysteine and some MSM. So in the end, it is important we give you a suggestion based on scientific evidence. It's up to you whether you want the product in the blend or not. hát tegyük fel, hogy adunk még hozzá a keverékünkhöz betaint és MSM-et. Az egésznek a lényege az, hogy szeretnénk biztosítani azt, hogy tudományos alapú ajánlásokat adjunk önöknek, de önök legyenek azok, akik az adagolást pontosan és személyre szabottan kiválaszthassák. And this is perhaps one of the biggest things why practitioners all over the world love our system. És azt gondolom, hogy ez az, ami miatt a praktizáló szakemberek világszerte nagyon szeretik a mi rendszerünket. We are not a manufacturer of a finished product that gives you set ingredients and dosages. Hiszen nem készterméket állítunk elő, ahol fixek és előre megszabottak az adagok, We give you a modular system that puts you in charge to decide what you give to your patient. hanem egy moduláris rendszert állítunk elő, ahol önök határozzák meg azt, hogy mit adnak a pácienseiknek. Which, by the way, reinforces your competence in front of your patient. Ami egyébként megerősíti a kompetenciánkat a pácienseink előtt. Because essentially you're just a bearer of bad news. De alapvetően az ember mégiscsak a rossz hír hozója orvosként, We all know what happened to them in the old ages. és tudjuk, hogy a rossz hírhozói hogy jártak a múltban. If you don't offer patients a solution to a problem, they will not come back to you. Tehát, hogyha nem kínálunk a pácienseinknek megoldást a problémákra, akkor nem fognak visszajönni hozzánk. Okay, now let's say you're happy with this blend. Many doctors do this together with their patients, by the way. Mondjuk, hogy akkor ez elkészült ez a blend, ez a keverék. Egyébként nagyon sok orvos a pácienssel együtt végzi el ezt az adagolás kiválasztását. You can set now the number of days. Most akkor any way you beállíthatjuk a szedés napjait, milyen hosszú ideig kell szedni You can give them instructions, as I said, what you want. You can tell them, make sure you take them. Whatever you feel, you have to tell your patient. Yeah. Beállíthatjuk azt, hogy mikor kell beszedni a gyógyszereket, megjegyzést fűzhetünk hozzá, odaírhatjuk, hogy mindenképpen ne felejtsék el beszedni. In this case, you can see the sales price for this product, which has combined 5 or 6 products. És itt láthatjuk a végleges fogyasztói árát ennek a terméknek, ami valójában 5-6 termék kombinációja. It's only 65 euro. 65 euró a végleges ár. Most people think we are expensive because we are tailor-made. We are actually not. Mindenki azt gondolja, hogy miután személyre szabott megoldást kínálunk, ezért biztos nagyon drágák vagyunk, de valójában nem ez a helyzet. Because many people who buy multi-compound products, Hiszen nagyon sokan, akik több elemből álló, több hatóanyagú termékeket vásárolnak, all these products contain always the same ingredients, vitamins and minerals. azzal kell szembesülniük, hogy ezek a termékek mind ugyanazt a mennyiségű
kombinációt tartalmazzák a különböző hatóanyagokból, különböző ásványi anyagokból. So you have duplications of ingredients without knowing and realizing it. Tehát a különböző termékeket, hogyha egyszerre szedjük, akkor duplikáljuk a bevitt adagot, anélkül, hogy tudnánk róla. That cannot happen with us. Ez nálunk nem fordulhat elő. There is no duplication. Nincsen duplikáció, nincsen kétszeres It's adat. under the supervision of a medical professional. És az egész tápanyag bevitel az egészségügyi szakemberek felügyelete alatt áll. Produced and blended by professional pharmacists who know what their job is. A gyógyszereket pedig, tehát magát a terméket pedig, a táplálékkiegészítőt képzett gyógyszerészek állítják elő, akik pontosan tisztában vannak azzal, hogy mit csinálnak. Now I call this a safe product. Úgyhogy joggal nevezhetem ezt biztonságos terméknek. So once you save them, you have now the possibility to either order it for your patient. Ha elmentettük a kombinációt, a keveréket, akkor megrendelhetjük a páciensünk számára. You can show the patient the insert, product insert. You see, it's in the name of the pharmacy. I'm just translating it quickly for you. Vagy megmutathatjuk magát a gyógyszertárnak szóló It shows the name. adatlapot. Everything, even your remarks. Akkor a gyógyszertár printeli ki ezt az adatlapot majd a beteg számára. Ezt Even your remarks are shown. Előzetesen. The nutrients, the percentage of daily recommended dosage. Ezen az adatlapon szerepel az összetétel, a tápanyag összetétel, a tápanyagok ajánlott napi beviteli mennyisége. And we even have included in the software the EFSA claims. So we divided we even included the EFSA claims, official health claims, EFSA health claims. EFSA health claims. Ezen kívül az EFSA health claimeket EFSA is. health claims, where we divided the ingredients as per official health claim, allowed and other products. És a hivatalos health claimek szerint csoportosítottuk a különböző hatóanyagokat. On the other side, we are most likely planning to have here pharmaceutical, nutritional products, so we don't have to concern about that one. That is for the German part where we sell dietary supplements. Miután itt Magyarországon we are thinking to have here pharmaceutical, nutritional products. Drug products, so we don't have the problem with the EFSA claims. Miután Magyarországon gyógyszerminősítést megkapja a termékünk, ezért nem kell az EFSA hatásokkal bajlódnunk Magyarországon, de Németországban, mivel ott táplálékkiegészítőnek minősülnek a készítményeink, ott muszáj. I think that's it. I mean, these are the important features which I wanted to show to you. So maybe we can go over now to the point where I'm sure you have some questions to us. Hát azt hiszem, tulajdonképpen ennyi lett volna, a lényeges funkciókat bemutattam, és akkor most elérkeztünk ahhoz a ponthoz, ami talán a legfontosabb, hogy nyugodtan kérdezzenek, hogyha van bármilyen kérdésük. Maybe before we go to this one, one of our top doctors in America is Dr. Florence Comite. We can give you some information here. You even see also, that's Stephen, the physiologist, and you can even see the microtabs there being given. Or we have one other big doctor, it's the Kansas Men's Health Clinic, where you can even look at their video which they made. Mielőtt a kérdésekre rátérnénk, még néhány érdekes fényképet hadd mutassak. Az egyik amerikai orvos volt látható az egyik fényképen, aki nagyon sokat használja a mi készítményeinket. Ez az egyik fontos klinika, kifejezetten férfiak számára létesített klinika, akik szintén egy videót is föltettek a honlapjukra a mikrotablettákról. There are just some examples, and Dr. Comite from Comite MD has even mentioned
in her latest book that she brought out, like our microtabs concept. Dr. Komite, aki a fényképen volt látható, a nemrégen kiadott könyvében is megemlíti a mikrotablettákat. The book is called Keep It Up. A könyv címe Keep It Up. Whatever that means. All right. Thank you very much for your patience. I hope it was quite interesting for you also. Köszönöm szépen, és remélem, hogy érdekes volt az előadás.